Köszöntöm a nézőket, ez itt a Várostól távol podcast, a Fenntartható Vidék YouTube csatornáján. Én Kossi Janka vagyok, a mai alkalommal pedig egy portrébeszélgetésre készülünk, ahol vendégem személyes élettörténetén és tapasztalataink keresztül fogjuk átvilágítani a város és vidék közti különbségeket, hasonlóságokat, hidakat. A vendégem Vakler Lajos, újságíró, író, szerkesztő, riporter, filmkészítő, a Magyar Érdemrend Lovagkereszt polgári tagozat kitüntetésével elismert személy. Szép jó napot! Nagyon nagy szeretettel köszöntelek a műsorban, nagyon örülök neki, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Én amikor készültem erre az interjúra, akkor nagyon sok mindent találtam rólad, rengetegszer voltál már azon az oldalon, és interjú készítőként pedig a másik oldalon. Neked melyik szerep a komfortosabb, hogy érzed? Nem teszek különbséget. Nem is tehetek, annál is inkább, mert hogy úgy kezdtem, hogy interjú alany voltam Zömében, majd ezt követően pedig hát most már jóval több mint 2 évtizede pedig sokkal inkább a másik oldalon állok, ülök és beszélgetek. Akkor mind a kettőben teljesen önazonosnak érzed magad, ez látszik is, igen. Az egyik interjúdban azt nyilatkoztat, hogy megjártam a hadak útját. Ez volt a mondatnak az első része. Neked ez a kijelentés, ez mit jelent? Én egy kis faluban nőttem fel, közel Székesfehérvárhoz, Sárszentmihályon. És mivel az életutamhoz ez szervesen kapcsolódik, de nyilvánvaló, hogy fontos, hogy mit lehet ott tanulni. És én azt gondolom, hogy a hadak útja az mindenképpen egy faluhoz kötődik, legalábbis azoknál, akik ott nőnek fel. Tehát én például nem szegény családban nőttem fel, egyértelmű, viszont sok mindent megtapasztaltam, ami mai napig hasznomra válik. Mire gondolsz például? Hát mi még fürödtünk a kanálisban, ha befagyott a tó, akkor korcsolyáztunk, kint futballoztunk az utcán, és persze tanultunk, mert más lehetőségünk nem volt, hiszen akkor még a város és a falu kapcsolata teljesen más volt. Aki falun nőtt fel, az falusi volt valóságosan. Nekem az volt a szerencsém egyébként, hogy a Sárétvidék Áfész egyik vezetője volt, a későbbi Gorzium Áfész egyik vezetője az édesapám, és mikor Demján Sándor oda került, ő úgy gondolta, hogy mivel tehetségesnek látott futballistaként is, hogy tartsam meg a jó szokásomat, ugyan tiszta kitűnővel végeztem az első 8 osztályt, tartsam meg a jó szokásomat, a tanulást, de emellett pedig havi 500 forintot adott édesanyámnak, tehát ez 74-et írtunk, 73-at. Azért az nagy összeg volt. Így van. Igen. Hogy nekem jusson minden. Igen. Tehát, hogy elindulhasson adott esetben a futballpályafutásom. Igen, egy karrier, bizony. Ezek a falun töltött élmények, amiket elmondtál, hogy korcsolyáztatok a tavon és egyebek, ezek milyen hatással vannak a mostani életedre? Leginkább az Agrárinfo című műsoromra van hatással, annál is inkább, mert hogy ugye ez országosan nézett, hiszen az Agrárkamara, illetve a Gazdakörök Országos Szövetségének vezetője, illetve a szaktárca vezetője is lejárnak hozzám. Ez a lejárnak nagyon is idézőjelbe Székesfehérvárra, hiszen mi itt vagyunk a mezőföld szívében. Az a szlogen, hogy a paraszt a mezőföldön nem lehet szitokszó, az tőlem származik. Pontosan ezért, hiszen ha körbenézünk, akkor mindenütt vetéseket láttunk, mindenütt olyan házi állatokat, amelyek nagyon-nagyon fontosak, és én ezt egyébként Sárszentmihályról, illetve később Szabadbattyánból hoztam magammal, hogy ezek nagyon-nagyon fontosak a mindennapjainkban. Milyen értékrend tartozik még ehhez? Ez egy folyamat. Tehát akciózni nem lehet. Ez nem úgy van, hogy tavasszal dolgozunk, nyáron pedig pihenünk, igen, vagy fordítva, és így tovább, hanem rendszerességre szoktat, egyik oldalról elkötelezettséget kínál, de azt számon is kéri, mármint az elkötelezettséget, és természetesen hozzáértést. Ez a legfontosabb. Jelenleg hol élsz? Székesfehérváron. Székesfehérváron, igen. És nem gondoltál arra, hogy kiköltözöl a városból? Nem. Vagy van esetleg nyaralód? Volt nyaralóm, az első házasságommal eladtuk, úgyhogy el vagyunk mi. Viszont sokat utazunk, természetesen. Merre felé kirándultak ilyenkor?
A kirándulások Magyarországon városnézés leginkább, ugyanakkor Róma szerelmesei vagyunk mindenféle értelemben. Maximálisan. És nem csak a filmjeim okán, hanem nagyon sok barátunk van a Római Magyar Akadémián, tehát ha most például pünkösd után szintén elmegyünk 3 napra hozzájuk egy kicsit beszélgetni, körülnézni, tehát nem feltétlenül a Szentpéter tér és a hozzátartozó látnivalók a fontosak, hanem az emberek, akik ott vannak. Ez az egyik, a másik pedig mindenképpen Székelyföld. Ezt is meg tudom érteni. Hát leginkább azért, mert nem, és szintén kapcsolódik filmem is Székelyföldhöz, de ugye a Szent László nyomában Erdélyben című film az ott készült, viszont a Csíki versünnepen zsűrizem, ahogy itt a Fehérvárin is, igen. És ott van egy verstáborunk minden nyáron, most már 15 éve, ami Csíkcsomortánban, tehát Csíkszereda mellett, Csíksomlyó mellett van, ahol ott vannak a Kárpátaljáról, délvidék, felvidék, a mi versünnepünk 12 döntőse, és természetesen a csíki versünnepesek is. Ez nagyon jól hangzik. Mesélsz erről egy kicsit, erről a verstáborról? Varga Sándornak köszönhetjük, aki a Magyar Rádió egyik felelős vezetője volt, és 2000-ben, tehát 2001-ben, nem tudom most hajszál pontosan, érkezett meg Székesfehérvárra, amikor átalakították a Fehérvár televíziót, és lett médiacentrum. Igen. Egy remek rádiós szakember volt, és rendelkezett egy olyan előrelátó gondolatsorral, ami létrehozta a fehérvári versünnepet először. És akkor elkezdtük ezt csinálni, és később pedig eszébe jutott az is, hogy neki Csíkcsomortánban van egy nem nyaralója, hanem szellőszálló, ez a reklámhelye, és hogy rendezzünk ott nyaranta egy versünnepet a csíki gyerekeknek, és a később pedig fűzzük össze, és 10 nap alatt lássuk vendégül azokat a verses gyerekeket, verskedvelőket, és ehhez pedig megnyerte Kubik Annát, Ráckevei Annát, Ruboldödönt, a Misztrál együttes teljes egészében, a Tököli Néptánc Együttes remek néptáncosait, akik segítettek a fiataloknak abban, hogy kicsit elmélyülhessenek, természetesen a kirándulások, a beszélgetések mellett. Tehát ez így indult, azóta pedig működik. Szuper. A versekkel neked hogy indult a kapcsolatod? Ingyen idő, májusi potomság, csillagerővel nyílnak a rózsák, ugye ez egy utasi. Világéletemben szavalós voltam, általános iskolában, és elindultam a mélységek felé, mert ha jól emlékszem, a Pokolból jövet utasi kötet 1973-ban jelent meg, akkor 13 éves voltam, és valamilyen formában hozzájutottam. Ugye utasi elutasított volt bizonyos értelemben, hiszen akkor mindenki a nagyokat, Petőfi, Kosztolányi, nem József Attilát nem sorolom, akik természetesen megérdemlik az elismerésünket, meg az odafigyelésünket, de én már akkor is érdeklődtem a kortárs versek iránt, és akkor így jött nekem Somlyó, igen. Az említett utasi, úgyhogy... De otthon voltak verses kötetek? Igen, nagyon sok könyvünk volt. Elsősorban delfin köteteket olvastam én is, de azért ezekhez a verses kötetekhez hozzájutottam. A szüleid nyomán is egyébként? Tehát, hogy otthon fontos volt az, hogy olvassatok regényeket, verseket? Édesapám jogász volt, tehát ő nem igazán olvasott verseket. Édesanyám a Búzakalász TS-ben volt főpénztáros, tehát ő sem, ez nekem jött. Ez akkor teljesen a saját utad volt, amit... Igen, olyan pedagógusok voltak Sárszen az általános iskolában, és később a középiskolában ez megerősítést nyújtott. Ugye én a Telekiben kezdtem angol-orosz tagozaton, mint színkitűnő, tehát felvételiznem sem kellett, és utána lettem vasvár is, de olyan Mohácsi tanár úr, Sobor, román tanár úr, úgyhogy fantasztikus középiskolás tanáraim voltak. Ez óriási érték egyébként tényleg egy fiatalember számára. Hogy hatott a család életére az, hogy te ebbe az irányban érdeklődsz és mozdulsz el? Ez nem hozott semmiféle változást, mert az a kettősség, a sport és a tanulás az megmaradt az életemben mindig. Értem. Tehát azt a támogatást megkaptam a sportpályafutásom során is, ameddig tartott, a tanulás során nem különben.
A sportpályafutásodról nagyon szeretnék beszélni, ugye ezt is lehet róla tudni, hogy reménybeli focista voltál. Így van. Mesélsz a történetedről, hogy pontosan hogy 75-ben én voltam az év legtehetségesebb magyar futballistája, 12 000 jelölt közül. Novotny Zoltántól vehettem át ezt a díjat, méghozzá a Kaposvár akkor játszott először NB1-es meccset az Újpesttel, és a szünetben pedig minket köszöntöttek. Aztán idejekorán bekerültem az ifi válogatottba, a Rákosi Gyula volt akkor az ifi válogatott szövetségi kapitánya, és ez így ment. A Vidivel, tehát én Sárszentmilyen a Gorzium SK-ban játszottam, ugye ez a Demián éra volt, majd onnét a Videótonnal nyertünk ifi bajnokságot, játszottam, és így tovább, és így Hogy tovább. emlékszel vissza erre az időszakra? Milyen volt ez neked akkor? Hát nekünk csoda volt, annál is inkább azért mi be voltunk zárkozva a 70-es évek közepén, mi pedig azért a Videótonnal játszottunk Ausztriában, részt vettünk például Brüsszelben a Heysel tornán, olyan csapatokkal játszhattunk, mint a Manchester United, Tottenham, aztán a vendéglátónk az Anderlecht volt. Keveset játszottam, hiszen fiatal voltam, mert az akkori Videóton Szőke Miklós vezetésével egy csodacsapat volt. Nem véletlenül voltunk magyar bajnokok, tehát Fradit vertük a Népligetben, tehát az egy fantasztikus időszak volt, és a keretben, a 16-os keretben volt több mint 10 ifi válogatott. Ifi és serdülő válogatott. Tehát én fiatal voltam, tehát keveset játszottam, de akkor is megérint azért egy embert, ha nagy nyilvánosság előtt az országban a legjobb valamiben. Hát hogyne. Milyen volt a csapatszellem akkor, hogy emlékszel vissza? Azért lettem vasváris. Zömében vasvárisok voltunk, testnevelés tagozat akkor indult, az előttem egy évfolyammal, és hát fantasztikus futballisták voltak. A körünkben Horváth Gabi, aki már nincs köztünk, de Videóton legenda, Porogi Lajos, Nagy Tibi, és nem sem Diszpeti osztálytársam volt, ma is az egyik legjobb barátom, az ő öccse, aki szintén Bajai Diszlaci is így került ide. Egy csomó mindenki, aki azt hiszem a magyar labdarúgásnak is javát szolgálta az elmúlt időszakban. Többen vannak, akikkel azóta is tartjátok a kapcsolatot? Hát igazából nem. Nem? Tekintve, hogy reggeltől estig dolgozom, tehát én utoljára talán 20 éve voltam osztálytalálkozón is. Bánom, de így van. Hogy folytatódott a történet? A Szegedi Egyetemmel. És a futballkarrierrel? A futballkarrier ugyanúgy, a Szeolban játszottam, igen. Az első 8 meccsen játszottam, utána jött egy sérülés, egy porcműtét, ami akkor fél év volt, és így véget ért a jogi pályafutásom is idejekorán, hiszen az első év a legnehezebb a jogon, és én pedig a sportkórházban feküdtem. Ugye 3 hónap, a teljes felépülésem az fél év volt, Egyébként és így véget ért az NB1-es pályafutásom. Ma már atroszkóppal csinálják, bemegyek, kijövök pár óra, maximum 1 napot kell bent feküdni, hogy bizonyos legyen, hogy a felépülésed rendben halad majd a későbbiekben. Ezt a veszteséget, ezt hogy élted meg akkor? Akkor bántott nagyon, de aztán kikeszmeregtem belőle, mert azért a futballt folytattam. Tehát először bevonultam katonának, a Kossuth Kfs-ében voltam, aztán a Honvéd Szondi esében, onnét a Várpalota MB2-ben, Mávelőre MB2-ben, aztán amikor véget ért a pályafutásom, akkor kisebb csapatokban játszottam, és lettem edző. Edző is lettél? Igen. Az jó tapasztalás volt? Nem tudom, mert magamból indultam ki, és az néha gátakat szab annak, hogy szigorú légy, mert hogy én sem voltam, mint a gyerek. Egyik oldalról, a másik oldalról pedig eredménykényszert szül mindenféle értelemben, ha valaki komolyan veszi. És ha a saját pályafutásomra tekintek vissza, akkor én ezzel megbirkóztam, viszont egy olyan közegben, ahol egy falusi csapatokról beszélünk, ahol azért a hétköznapok teljesen másként telnek, tehát munkával, családdal, és nem az edzés a legfontosabb, ott bizony ezzel meg kell barátkozni. És ez neked hogy ment? Ez egy teljesen más szemlélet. Nehezen, megvallom. Abba is hagytam. Mennyi ideig csináltad? 6 évig.
Azért az jó pár év. Az jó néhány év különböző osztályokban, de én azt mondom, hogy javamra szolgált. Talán tudtam adni, és talán úgy búcsúztak tőlem, hogy sajnálták a távozásomat. De ez nem biztos. Mit gondolsz a mai fociról? Bocsánat, hogy ezt így idehozom, de nagyon érdekel tényleg. Pont a kiesés kapcsán nagyon sokat beszélgettünk, hiszen Somos Zoliékkal sokat foglalkozunk meg. Ugye az elmúlt időszakban 2 sportkönyvet is írtam. Igen. És tehát foglalkozom a sporttal, de nem járok meccsre. Én mélységesen elszomorít egyébként a tegnap esti komment özön, ami a Videóton kiesését taglalta, hogy azt gondolom, hogy a pénzhajhászás ilyen értelemben az idejét múlt. Ez furcsa, amit mondok, hiszen a jövőképet a pénz jelenti a futballban is, hiszen úgy lehet csapatot építeni, úgy lehet olyan csapatot építeni, amelyet a közönség is kedvel, szeret és látogat. De tudomásul kell venni, hogy néha vannak hullámvölgyek. Tehát nem csak egy-egy város, egy-egy klub életében, hanem általában a sportéletben. Tehát a labdarúgás függetlenül Marco Rossitól zuhanóban van nálunk, csak meg kell nézni, a összehasonlító adatok rendelkezésünkre állnak, hogy az elmúlt időszakhoz mérten az első osztályú futballmérkőzéseken hány néző van. A Fradi kivétel mindig is kivétel volt, de amikor azt mondjuk, hogy fantasztikus Újpest tábor van, de hát 2000 néző az a fantasztikus tábor, és nem 15 000 néző, igen, amikor a Fazekas, Görös-Bene, Dunai 2 Zámbó csatársorral folyamatosan nyerte az Újpest a bajnokságokat egymás után 7-et, de hát ez a 70-es években volt. Igen. Tehát a tempora mutantur, változnak az idők, mondjuk, ez vonatkozik a futballra is. Tehát kicsit türelmesebbnek kéne lennünk, mármint a szurkolóknak, a vezetőknek hozzáértőbbnek kéne lenni, tehát nem elég csak a pénz, hanem a szakmai tapasztalatokat, a régmúlt szakmai tapasztalatait is fel kéne használni, és ráadásul mentálisan felkészíteni a sikerre és a kudarcra is egymást. Másként nem megy. Neked egyébként lennének javaslataid, vagy kerülsz olyan helyzetbe, ahol ezeket szakmabelieknek el tudod mondani? A futballban nem. Ott nem. Futball egy külön történet. Ott mindig mindenki mindent jobban tud. És én pedig nem vitatkozom. Akkor van egy ilyen felsőbb nézőpont, amit képviselsz. Igen. 1 forint 20 fillér volt az első nemzeti sport, népsport volt még akkor, amit a nagymamám, az iváncsai nagymamám nyáron, amikor ott nyaraltam, mindig megvett, 6 éves koromtól, mert 6 évesen azt mondták, már viszonylag jól olvastam, és azóta olvasom. Tehát otthon vagyok, illetve hát most már azért böngészem a különböző oldalakat is, igen, de külön nem foglalkozom vele, a sportkönyvem se erre épül. Tehát nem a jelenre is, de az nem a futball. Mit javasolnál egyébként? A te meglátásod szerint mire lenne szükség? Újra kéne indítani mindent, de ez lehetetlen teljes egészében. Egy olyan csapatot építeni, amelynek megvannak az alapjai itt Fehérváron is, hiszen remek utánpótlás közeg veszi körül, de én például nagyon hiányolom, hogy itt az ifiből, illetve az utánpótlásból felkerülő játékosoknak nincs átmenet. Tehát nincs MB2-es, MB3-as csapatunk, megyei első osztályba se indulnak, tehát szétszélednek, ha úgy tetszik. Ami azt jelenti, hogy folyamatosan elveszítjük azt a bázist, amit mi neveltünk magunknak. És ezt megakadályozni nem lehet, hiszen aki egy kicsivel később érik 1-2 évvel, és 18-19 évesen még nem tudott lenni a keretben, és nem jut játék lehetőséghez, már pedig nem jut játék lehetőséghez, hiszen nincs második csapata a Videótonnak, most már mondhatjuk, hogy Videóton, mert tényleg úgy van, az valahol máshogy kell, hogy szerencsét próbáljon. Mit látsz a játékosokon? Hogy vannak ők? Csalódottságot. Viszont elképesztő, tehát nincs jövőképük. Igen. Megelégednek talán azzal, hogy azért valljuk meg, hogy a bérezések elszabadultak, nem kicsit. Szerte Magyarországon, és erre itt Székesfehérváron is
van példa, mondják. Igen. Ezt én nem tudom megerősíteni egyébként. Köszönöm, hogy elmondtad a véleményedet ezzel kapcsolatban. Hogyha picit visszakanyarodunk a vidéki élethez és a város-vidék közti különbségekhez, én személyesen azt tapasztalom, hogy amikor városi emberekkel beszélek, akár budapestiekkel, akkor általában felteszik azt a kérdést, hogy de hát mit lehet falun csinálni. Mi éppen oda költöztünk egyébként Bodmérre, és Bodméron pedig olyan megjegyzéseket kapunk, hogy gyűjtmentek vagyunk. Egyébként nagyon szeretjük a falut, tényleg meg az embereket is, tehát ez nem egy minősítés akart lenni egyáltalán, de hogy vannak ilyen áthidalhatatlannak tűnő megnyilvánulások. Te hogy látod a saját életedben, mit tapasztalsz a téma kapcsán? Nehéz beilleszkedni, be kell illeszkedni. Ez az egyik része. Megváltozott a falusi lét, a falusi élet. Az nem vitás. Tehát eddig, ha körülnéztünk egy mondjuk olyan faluban, ahol én is éltem, és nem csak Sárszentmihályról, Szabadbattyánról beszélek, addig mindig volt kiskert, nagykert, föld. Ez az óriási változás. Ma már lebetonozzák, tehát kényelmi szempontokat vesznek figyelembe elsősorban a választásnál, és nincsenek, ami pedig a leginkább hiányzik a falusi létben, az a kapcsolat. Nem csak a szomszéddal, hanem a kisbolttal, a kocsmával, tetszik, nem tetszik, a mindennel, a művelődési ház látogatottságával. Tehát korán sem véletlenül én nagyon sokat járom a megyét, az Agrárinfo műsorom kapcsán. Tehát én azt látom, hogy a kocsmák megszűntek egy az egyben, a tetszik, nem tetszik, a dohánybolt előtt iszogatnak az emberek. Ez az egyik része, másrészt pedig mindenki reggeltől estig dolgozik, vagy bezárkózik. És ennek nem látom a jövőképét, mármint hogy ez megváltozzék. Azt nem mondom, hogy felhígult a falusi lét, de a bezárkózás az ugyanúgy, ahogy itt Székesfehérváron a városban, egy-egy lakótelepen, az zárt ajtókat ad nekünk, és nincsenek illúzióim, ez így is fog maradni. Tehát mondom, azt látom, hogy egy nagyon kicsi falu, lásd, ha Sárbogárt felé megyek Rétimajorba a halászathoz, a Lévai Ferihez, akkor Sárszentmiklóson azt látjuk, hogy mindenki bezárkózik, átmegy a boltba, és utána hazamegy, és nézi a tévét, vagy nem tudom, mit csinál, de tény attól tény majd, hogy az a fajta falusi lét, amely tobzódott a csodákban, a művelődési házakban, az utcán, alig-alig látni beszélgetős embereket, néniket, bácsikat. A beilleszkedést mi segítheti, szerinted? Ebben a korban már semmi. Úgy látod? Lehetne, ha úgymond még lennének népművelők, de ma már művelődés szervezők vannak. Mi a különbség a kettő között szerint? Óriási a különbség, mint tudjuk. Tehát kéne olyan programszervező csapat egy település életében, az önkormányzat ezért a felelős nyilvánvaló, tetszik, nem tetszik, akik erre is figyelnek. Az, hogy te megkérdezted, ez egy csoda jó dolog. Az, hogy válaszoltam helyek közzel, hitelesen, amit én gondolok legalábbis, az is jó dolog. Csak hiába beszélünk erről reggeltől estig, ha ez ott a helyszínen nem valósul meg, nem valósulhat meg. Mi az, ami szerinted a kapcsolódást segíthetné az emberek életében? Mert én azt gondolom, hogy egyébként van rá igényük, hogy beszélgessenek egymásra. Kicsit talán a Covid-járványnak is van talán köze, és még nagyon sok minden másnak, ami történt, meg történik az életünkben, hogy a távolsága az azért egyre nagyobb lett, de alapvetően az igény az meg lenne a kapcsolódás. Gyaníthatóan igen, de ahogy nem járunk moziba, nem járunk kocsmába, ahogy mondtam, nem járunk művelődési házba, az egyre nehezebb. Ha nem találkozunk az utcán, és nincsenek olyan közös rendezvények egy-egy település életében, amelyek fontosak, adott esetben, ha úgy tetszik, akkor folytatni kéne azt a hagyományt, amely egy falunapot jellemezte egykoron.
hogy van előkészület, hogy sokan vesznek részt, nem magát a bulit, az ünnepet mondom, hanem igen, sokkal inkább, hogy legyen beleszólása. Most én azt látom, hogy kétségbe esetten mímeljük azt, ami másokból úgy fakad, mint a virág. Ugye ezt a Somjó kérdezte, hogy az egyik mesében, hogy tudod, kik a boldogtalanok? Hát és ezért van. És a bezárkózás ennek a folyamodványa, hogy igazából csak magunkra számíthatunk, gondolják az emberek. Tehát akkor úgy látod, hogy vannak döntéshozók, és vannak, akik meg elvégzik azokat a feladatokat, amit ők kijelölnek, és nem pedig egy ilyen közös gondolkodás van csapatépítés. Ezt tapasztalom. Gyanánt. Én egyébként azért bizakodó vagyok, remélem, hogy ez tud változni, legalábbis a mi településünkön is. Lehet, hogy így van, de ez rendkívül felelősség részletekről. Igen, azt gondolom, hogy mindenkinek van ebben felelőssége. Milyen hidakat tudnál, vagy mik lehetnek azok a dolgok, amik hídként funkcionálnak a város és a vidék között? Szerinted? Ez rendkívül nehéz kérdés, és most nem hárítom, és nem azért mondom, nincs ilyen híd. Nincs ilyen híd. Tehát továbbra is fenntartom, hogy ha valaki többségében azért főleg itt Székesfehérvár és vonzás körzetében ez egy nehéz feladat, mert Székesfehérváron vannak zömében azok a programok, ahol találkozási pontok lehetnének. Tehát itt most például ebben a pillanatban néztem, tele volt a város a gyermeknapon családokkal, igen. Tehát ez egy remek gondolat. A királyi napok nem különben, de az is csak egy ünnephez kötődik. Hogy a hétköznapokon ez megvalósítható, kizártnak tartom. Sajnos. Abszolút elfogadom. Én azt hiszem, hogy örök optimista vagyok, és nagyon szeretek legalább hinni abban, hogy mondjuk változhat. Azt hiszem, hogy a Szerelmünk lapjai című filmben van egy olyan gondolat, hogy is, lehet, hogy nem fogom tudni most pontosan idézni, de hogy szép álmaink voltak, bár nem teljesültek be, de jó, hogy voltak. Szóval, hogy legalább ez tarthat, meg adhat egy kis erőt ezzel kapcsolatban. Mert szerintem nagyon is megérni a két résznek beszélgetni egymással és hatni. Nem vitás. Egyetértek, csak nem látom azt az utat, ami ide vezet. Tehát azért megnehezült az élet, valljuk meg. Mindenki a jövőjére, a családja jövőjére gondol, és ritkán fér bele az, hogy azt a kevés szabad idejét arra áldozza, hogy elindítson egy olyan folyamatot, ami aztán addig vezet, amit itt felvetettünk, hogy közösségi lét is szerveződjék egy településen. Igen. Számos interjúban részt vettél már. Van-e olyan, amit még nem mondtál el, amit még nem kérdeztek meg tőled, de nagyon szívesen beszéltél volna róla, vagy most itt nagyon szívesen beszélnél? Hát nem tudom. Nem tudom, mindenről beszéltem. Igen. Most nagyon sok minden foglalkoztat a következő időszakban, és mivel már nyugdíjas vagyok, igaz, hogy 8 órában dolgozom, de már nyugdíjas vagyok, talán akkor fogok tudni szakítani rá időt, de ez egy nehéz ügy. Tehát várnak rám még könyvek, rövidesen a Pozsony filmet fogom elkészíteni. A Szikoró János búcsújára lesz, most már úgy tűnik bizonyosan egy nagy színházkönyv, ami az elmúlt az ő 14 évet gyűjti egybe. Aztán lesz egy Fehérvári beszélgetések 6. kötet, egy Sport 3, és a Pozsony film, ami mindennél fontosabb, mert azért ne feledjük, hogy egykori történelmi fővárosunkról méltatlanul keveset beszélünk magyarul, mert ők beszélnek egymással szlovákul épp eleget Pozsonyban. Azért itt az ideje, mivel hogy mindennek rendelt ideje van, hogy magyarul megszólaljunk ott. Mi tart téged lendületben? Honnan van ez a kimeríthetetlen erőforrás, amiből táplálkozol? Nem tudom. Nem gondolkoztál még ezen? Ez IQ függő. Igen? Tehát nem pazarlom el az energiámat felesleges dolgokra, semmilyen értelemben, mivel 140 felett van jócskán az IQ-m, tehát telik még belőle.
Ha majd butulok, abba hagyom. Nem számítok ilyesmire. Nem várom meg, még a hallgatók, nézők vegyék észre, vagy az olvasóim. Akkor biztos, hogy abba hagyom, addig nem. Nagyon, nagyon örülnék neki, hogyha tényleg így lenne, és minél többet hallanánk rólad és a munkáidról. Én gratulálok szeretettel az eddigiekhez is, és nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Én is köszönöm szépen. Köszönöm.